Az őrség néprajzilag önálló, sajátos kultúrát megőrző vidék. Az egyetlen olyan tájegység hazánkban, melynek lakói a honfoglalás óta folyamatosan itt élnek. Az őrségben található Árpád-kori veleméri Szentháromság templom messze földön híres. Napfénytemplomnak is nevezik, jelentősége van annak, hogy ünnepekkor az ablakain beszűrődő fénysugár mely freskókat világítja meg. Az erdős domboldalon álló templom az állandóság jelképeként dacol az évszázadokkal. Az egykori őrállók a dombok tetején erdei írtásokon alakították ki otthonukat. Ezek a néhány házból, valamint a hozzájuk tartozó gazdasági épületekből álló, nem körülkerített településrészek, a szerek. A 7 szerből álló Szalafő kis kanzenének különlegességét az adja, hogy más kanzenekkel ellentétben Pityerszeren az épületek máig az eredeti helyükön állnak. A tájegység peremén a Pinka-patak és a Rába találkozásánál millió szám birít a tavaszi tőzike. A dombok közötti völgytalpakat átszelő hidegvízű patakok mentén dúsfüvű, nedves láprétek alakultak ki. A jégkorszak végén jöttek létre, több mint 20 000 éve, azóta őrzik jellegzetes élővilágukat. Védett növények, köztük számos jégkorszaki reliktumfaj virágzása követi egymást. Áprilisban a kockás liliom bólogat, májusban a zergeboglár tojássárga virágai virítanak, vagy a kecses, szibériai nőszirmok alkotnak lila tengert. A lápok jellemzője, hogy a szerves anyag a víz alatt nem tud lebomlani, ezért felhalmozódik. A tőzegréteg vastagsága néhol a 2 métert is elérheti. A tőzegmohák előfordulása meghatározó. A hazai 20 fajból itt 16 megtalálható. A ritkaságok egyike rendhagyó módon alkalmazkodott a tőzegmohalápok savanyú, nitrogénben szegény talajához. A kereklevelű harmadfű rovarfogyasztásra szakosodott. Levelein a ragadós, vörös színű miricszűrök nektárt termelnek, amelyet csillogva csalogatja az áldozatot. A mocsári békák a tavasz érkeztével gyűlnek össze a párzóhelyeken. A hímek néhány napon át színpompás, kék násruhában díszelegnek. Nagy tömegben gyűlnek össze, így ugató hangjuk elárulja őket. A pettyesgőte március elején, a jóval ritkább alpesi tarajosgőte április első felében bújik elő telelőhelyéről. A párzás után petéit vízinövényekre és kövekre ragasztja. A lárvák nyár végén alakulnak át, majd elhagyják a vizet. Megesik, hogy lárva állapotban vészelik át a telet, és csak tavasszal történik meg az átalakulás. Az őrségi végeken a gyenge termőképességű földek miatt a szarvasmarha tenyésztés adott megélhetést. A legszegényebb gazdáknak is volt tehenük igavonásra és a család tejszükségletének biztosítására. Almozásukra erdei javart halmoztak fel az istállókban. A gulya idősebb tehenei már megtanulták, mely apró dolgok jelzik számukra, hogy hamarosan kijuthatnak a legelőre. A muraközi ló alkotja a Nemzeti Park törzsállományát. Ez a hidegvérű lófajta tartásának is jelentős hagyományai voltak. A módosabb gazdák 4-6 lovat is birtokoltak. A Nemzeti Park ezt a kihalófélben lévő lófajta feltámasztását is céljául tűzte ki. A dúsfüvű őrségi legelők nem csak táplálékot, hanem rejtekhelyet is nyújtanak az itt élőknek. A völgytalpakon az összegyűlő vizek hatására kaszáló rétek alakultak ki.
Az itt élő, globálisan veszélyeztetett fészkelő, a haris hímjei tavasszal és koranyáron hallatják reszelő hangjukat. A területféltő madár kaszáláskor nem repül fel addig, amíg a legkisebb fűfoltban elrejtőzhet. E tulajdonságát örökítette meg a régi mondás, mely a mezei munka végeztét jelezte, s így hangzott: szorul a haris. A Nemzeti Park Kondorfa határában egy 70 hektáros elektromos kerítéssel védett területet hozott létre. 2019 nyarától itt lehet otthonra egy a kihalás széléről megmentett faj, az európai bölény. A csorda többek között fásszárú növényekkel táplálkozik, kiritkítja a zárt erdőket, tisztásokat hoz létre, ezzel az élőhelyet átalakítja. A fák kidöntögetésével és taposásával a talajfelszínt felszabdalttá teszi. Az élőhely fokozatosan újra vadonná válik. Egy egykor őshonos faj segítségével, ám minimális emberi beavatkozással fenntartható egy egészen különleges ökológiai rendszer. Az egzotikusnak tűnő fajok jelenléte is igen jól példázza az Őrségi Nemzeti Park legfontosabb értékét. Az ember és a természet hagyományokon alapuló, ám a legkorszerűbb módszerekkel megőrzött harmóniáját. Nézd meg a teljes filmet az Őrségi Nemzeti Parkról. Filmdzsungel Stúdió.